Sziasztok! Ma megtanítalak titeket húzóckodni. Gyertek velem! Így néz ki egy húzóckodás. A húzóckodásnál több mindenre oda kell figyelni, mint például a lapockákra. Fontos, hogy távolítsuk és közelítsük a lapockákat. A kiinduló helyzetnél a lapockák eltávolodnak egymástól, és amint elindítjuk a húzóckodásnak a pozitív szakaszát, abban a pillanatban össze kell zárnunk a lapockákat. Fontos, hogy a teljes mozgástartományt kihasználjuk, mind akkor, amikor teljesen fölhúzzuk, áll alá, vagy hogyha már valaki azon a szinten van, akkor mellkasérintéssel, illetve az is fontos, hogy amikor leengedjük, akkor teljesen nyújtsuk ki a könyökünket. Az első progresszió az M-a lapocka húzóckodás. Az azt jelenti, hogy fölkapaszkodunk a rúdra, és csak a lapockákat távolítjuk és közelítjük egymáshoz. A könyökünk az pedig végig nyújtva marad. Tehát összezárjuk a lapockát, egy 2-3 másodpercig megtartjuk, és leengedjük. Összezárjuk, és leengedjük. Nem nagy ördöngőség ez a gyakorlat, de viszont nagyon nagy erőt tud ebből meríteni az ember később majd a húzóckodásához. Ebből a gyakorlatból 3-szor 10-12 ismétlés mehet. A második progresszió az az ausztrál húzóckodás lesz. Ezt is már több videóban említettem, ez a húzóckodásnak egy nagyon jó progressziója, ez az egyik legfontosabb progresszió, és ami még nagyon hasznos ebben az ausztrál húzóckodásban, hogy olyan széles hátat épít, hogy ezt te el sem tudod képzelni. Hát körülbelül azért egy ilyen hasonló kaliber, azért ezt azért hozzá lehet tenni. A lapocka közelítés és távolítást nem véletlenül csináltuk, ezt az ausztrál húzóckodásnál is ugyanúgy alkalmazni kell. Ez lesz a kiinduló alapja. Én ezt most gyűrűn fogom csinálni, csak hogy mutassam, hogy az ausztrál húzóckodásnál, ahogy a szöget egyre jobban döntöd, annál nehezebb lesz. Tehát ebben a szögben sokkal könnyebb lesz csinálni. Lapockát ugye távolítjuk egymástól, összezárjuk, és mellkassal megérintjük a gyűrűt, ha gyűrűn csinálunk. Ha nem, akkor pedig megpróbáljuk megérinteni a rudat. És szépen összezárul a lapocka, itt is teljesen, a mellkast pedig kiemeljük. Na most, ez nagyon fontos, hogy a mellkast szépen ki tudjuk emelni, és ezt úgy kell elképzelni, hogy kinyomjuk a mellkast, a vállakat viszont összezárjuk, és ebben a pozícióban kell lenni. És még az se baj, hogyha a fejünket egy kicsit megemeljük, mert akkor még jobban ki tudjuk emelni egy kicsit a mellkast, és sokkal jobban tudunk fókuszálni a hátizmoknak az összehúzására. Ebből a húzóckodásból 3x15 ismétlés, és csak akkor léphetsz tovább a harmadik progresszióra, hogyha ebből tényleg meg tudod csinálni tökéletes formával a 3x15 ismétlést. A harmadik progresszió az nem más, mint a guggolásból húzóckodás. A guggolásból húzóckodás azért egy nagyon jó dolog, mert szinte teljesen a húzóckodásnak a mozgástartományát használjuk ki, és ez annyiban jó, hogy a lábunkkal tudunk segíteni, ezért guggolunk. Most azért mutatom gyűrűn, mert nincsen ilyen alacsony rudam, az ausztrál húzóckodás. Azért mutattam gyűrűn, mert nincsen alacsony rudam. Ennyi a különbség. A lényeg az, hogy úgy kell alá guggolni, hogy a rúd alatt legyünk teljesen, a lábunk pedig legyen egy kicsit előrébb a rúdtól, és ezáltal pontosan a húzóckodásnak a mozgástartományát tudjuk kihasználni, és ami nagyon jó benne, hogyha még nincs meg a kezdő alap előtt, és ennél a progressziónál tartasz, akkor azért nagyon jó, mert lábbal annyit tudsz segíteni, amennyi éppen kell. Illetve tudsz szórakozni, hogy ha fölhúzod, egy kicsit elengeded, és úgy engeded le. És hogyha már a végét járod a feladatoknak, akkor fontos, hogy tényleg lábbal csak annyit segíts, hogy ne csald el az egészet, tehát hogy ne tényleg guggolást csinálj így, hanem tényleg teljes erőből dolgozik a kar, és csak akkor dolgozik a láb,
hogyha akar, már nem bírná a tökéletes formát tartani. Mert ugye ezt mindig jegyezze meg mindenki, hogy a minőség sosem menjen a mennyiség rovására. Ez nagyon fontos, vésétek jól az eszetekbe. Ebből 3x12 ismétlést illik megcsinálni, és utána lépni a következő progresszióra. Ha ebből a progresszióból sikerült megcsinálni 3x15 ismétlést tökéletes formával, akkor léphetünk is át az 5. progresszióra, a 4-re, lapocka. Áttérhetsz a 4. progresszióra, ami nem más, mint az ugrásból húzódkodás. Ennél a gyakorlatnál arra kell figyelni, hogy amikor felugrasz, tiszta erőből kell húzni a kezeddel, ami a csövön kifér, és a lényeg az, hogy a negatív szakaszt azt jó erősen meg kell feszíteni, és az lenne, hogy a legjobb, hogyha egy ilyen 6-7 másodperc lenne a negatív szakasznak a leengedése. Itt az ugrás hozzá tud segíteni, méghozzá úgy, hogy annyit ugrasz, amennyi pont kell. Ezt úgyis te érzed, a lényeg az, hogy ne ugorj iszonyat nagyot, mert akkor nem fog érni az egész semmit. Itt az a lényege, hogy ahogy megfogod a rudat, az most mindegy, hogy madárfogással vagy fordított fogással. A lényeg az, hogy ha kicsit ugrasz, akkor addig ugorj föl, ahol még pont át tudod engedni. És itt is ugye a lapocka összezár, és az ugrásnál pedig szépen folytatódik a húzózkodásnak a mozgástartománya és a kulcspontok is. Abból nyugodtan mehet 3x10 ismétlés, és utána lehet szintet lépni. Elérkeztünk az 5. progresszióhoz, az utolsó előtti progresszióhoz. Ez nem más, mint a húzózkodásnak, csak a negatív szakaszát fogjuk megcsinálni, tehát a negatív húzózkodás. Mutatom a gyakorlatot. Amire itt figyelni kell, hogy egy olyan rúd magasságot szerez magadnak, amit elérsz. Tehát, hogy hajlított kézzel, mintha a húzózkodás már meg lenne, a felső szakasza, a felső pont meg lenne. És szépen megfogod a rudat, fölhúzod magadat, és elengeded a lábaddal. Ott is tarthatod egy 2-3 másodpercet, és aztán pedig szépen lassan elkezded engedni. És a lényeg az, a negatív szakasznak az engedése, az egy olyan 7-8 másodperc legyen. Én most itt elbasztam, mert nem jól állítottam be a gyűrű magasságot, de megmutatom nektek máshogy. Mutatom még egyszer, akkor normálisan. Itt én most föl fogok hozzá ugrani. Fölugrasz, és szépen lassan engeded le. És itt is fontos, hogy a lapocka közben végig összefeszül, és a végén pedig távolítod a lapockákat, ennyi is lenne. Akkor léphetsz tovább erről a szintről, hogyha sikerül ebből megcsinálod 3x8, illetve 10 ismétlés. Tökéletes formával, 7-8 másodperces negatív leengedéssel. Ha sikerült ezen az 5 progresszión is áthaladnod, elérted az utolsó progressziót is, amit előbb mutattam, most nem jut eszembe a neve. Ha sikerült elérned az 5. progresszióhoz is, és már mind az 5 gyakorlatot tökéletes formával tudod csinálni, és a 10, 12, illetve 15 ismétlés számot tökéletesen tudod teljesíteni, akkor le a kalappal előtted, nagyon ügyes vagy, csak így tovább, hiszen már nincsok, az utolsó progresszió következik, ami nem más, mint a sima húzózkodás. Kezdetben a sima húzózkodáshoz bőven elég annyi, hogy 3x3 ismétlést csinálsz, utána pedig 3x4, 3x5 ismétlés, stb. Hogyha csak egy megy, akkor csak egy megy az edzés elején megcsinálod, és kész, utána pedig folytatod a többi progresszióval. Tehát mutatom is a húzózkodást. Ahogy mondtam, lapocka távoli, összezár, ennyit a húzás melkos kinyom, és vissza. Ennyi is lenne, nem olyan nagy ördöngőség ez, látjátok, nekem is megy, nektek is sikerülni fog. És hogyha már annyira elsajátítottad a húzózkodást, hogy már megbírsz belőle csinálni 6, 7, illetve 10-12 ismétlést is, akkor nyugodtan csinálj 3x10, illetve 12 ismétlést. Hogyha tetszett ez a tartalom, amit most láttál, akkor mindenképp dob rá egy lájkot, kérd meg a barátodat, anyukádat, apukádat, a szomszédodat, kutyádat, macskádat, csinálj nekik fiókot, iratkozz fel és dobjál lájkot is, ez fontos, mert szeretnék haladni a YouTube csatornámmal is.
Yeah, boy. Írd meg, hogy miről készítsek legközelebb videót. Legyen szép napod, sok sikert az edzésekben, és vigyázzatok magatokra. Következő videóban találkozunk. Csumi! Nice.